Ó, basznál telibe. Hát nem kibaszta. Kibaszta? Ó, a faszomat azt. Ó, hogy basznál teherbe tetves, retkes, zsiráf, cigány, kurva anyját, aki felbassza ide a faszomba ezt a geci biztosító szekrényt. Hát hogy lehet egy ekkora ládába beletenni, bazd meg egy ekkora... Azt mondd meg nekem, hogy a mókus román kurva anyjába vitte fel ide a faszomba ezt a szart. Ő innen vitte föl? Vagy honnan hozta le? Ugye a faszom, de szétszophatnám a geci kurva anyját annak is, aki átvette ezt a melót, bazd meg. Mit csinálsz? Mi a fasz csinálsz? Hát meg akarod magad baszatni? A román isten basszol Basz meg. teherbe a román kurva anyádat, ne szórakozzál, neked ugat Sanyi bátyját. Roland, narkós geci, hozzá valamit, bazd meg, hogy rá tudjak állni. Hozzá már valamit, bazd meg. Mit csinálsz? Geci kurva anyád, menjél már hozzá már valamit. Nézd meg, nézd, mi a fasz csinálsz? Hát kiömlik az összes szerszám, ki a kurva anyát fogja összeszedni ebbe a vaksötét? Szőrös talpú, yeti román kurva anyád, miért nem tudott elkullogni küretre, hogy basznál teherbe anyádat? Hát menjél már onnan, bazd meg, hát nem tudja letenni a narkós fasz, bazd meg. Hát nem látod, hogy útba vagy? Vedd onnan már el a szerszámos ládát, az Isten basszom meg. a gecimet, menjél már innen a faszom, idióta. Fogd meg ezt a lámpát. Fogjad már. a lámpát, bazd meg. Na, A drótos tót kurva anyád basznál telibe, bazd meg, aki ezt így összekötött. ezt a trágya gánymelódban. Vigyázz ide! Faszomöccse, adjál csavarhúzót, hogy haladjunk. Adjad már, nyald ki anyádból az alvat, geci, te faszkalat. Az anyád picsáját, te faszomöccse. Ezt a trágya, geci. Zoli, vigyázz, hogy hová nyúlsz, bazd meg, meg ne basszon. Ne geciz már velem, te is, Sanyikám, ma kezdtem, bazd meg. Faszomat. Látod, Lacikám, ezért nem veszek én fáziskeresést, mert Zoli bátyád mindig megtalálja. Hogy a kurva úristen verni a faszát bele ebbe az egész geci kószerájba, de megbaszott, leszakadom a oldalat. Adjál már egy sört, Roland. Hú, de megbaszott. Neked ugatok, baszadék, adjál már egy sört. Mondom, hogy nagyon megbaszott, bazd meg. Pumpáld, Zolikám, pumpáld! Faszomat, ne geciz már velem, Sanyikám, tényleg nagyon megbaszott. Még a faszom is elzsibbad, bazd meg, úgy megbaszott. De Zoli, melyiket fogtad meg? Pirosat vagy a kéket? Hagyd a gecibe, mindjárt megcsinálj, csak nyelek egy korcsot. Nagyon megbaszott, bazd meg. Ne legyél már, geci, adj egy kortyot, bazd meg. A szemembe világos. Szíd ki a lukamat, te meg menjél már a kurva anyádba, innen a faszomba, bazd meg, itt lófrád. Nézzük már. De mit csinálsz? Basznál, teherbe a kurva anyját, szopnál szét az összes faszomat, aki ide gányolta ezt a szart, bazd Figyelj, meg. Zoli, ne gecízzünk vele. Megkapjuk, aztán bevisszük a műhelybe. Igazadnak kapjuk a geciba, a tűzbe, a faszomba. Ide világíts már, bazd meg! Mire van ez a fogadva? Faszomöccse. Csavarral, hát a kurva anyád basznál telibe, bazd meg, aki fölcsavaroztál. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Hát mi a kurva anyádat csinálsz? Már seggembe érzem a véreres faszodat. Menj már mögülem, bazd meg! Megbasz a kisgyerek, Sanyikám. Látod, reggel nyugodtan eljöttél otthonról dolgozni, mire hazamész, buzi vagy. Na, ez aztán a munkavédelem, bazd meg. Adjad a kalapácsot, faszomöccse, szét ki a lukamat, neked ugatok, bassz teherbe a román kurva anyádat, hogy miért nem vágott a falhoz. Adjad már, bazd meg! Nem hiszem el. Vegye a nyakadba. Azt meg a kurva anyádat, ne a segget tartsd ide, fordulj meg és vegyél fel, vigyázz onnan, Sanyikám, le ne esd, mert szétbaszom az agyadat, köcsög gyerek.
Menjél már közelebb az anyád picsáját, hát hogy érjem el? Kurva anyádat, miért nem hosszam el? Mit csinálsz, Oli? Az anyád picsáját, hát nem igaz, bazd meg az anyád! Szétbaszod az egészet, bazd meg! Hát mi a kurva anyádat csinálsz? Hát hogy fogom összeterelni, Anyádat miért bazd nem meg? baszott szájba? Hát miért nem Hogy lehet tetted ilyen, ezt? ilyen, bazd meg? Hát szétbaszod az egészet, bazd meg! Ne a kurva Isten, ne már onnan, ilyen hülyét, bazd meg! Hát annyi ész maradt neked, bazd meg, mint egy marék leckének! Hát ilyen hülyével kell dolgoznom, bazd meg! Szétbaszod háromat, Te egyáltalán ne ugasszál, nem bazd! jön le, bazd Na, meg! menjél már közelebb, román geci! Isten faszát, állad ujjam az anyád! A kurva anyádét dugod oda, bazd meg! A faszomat kellett volna a szádba dugni, bazd meg, hogy ne ugasszál! Persze, mert rajta szájkosár van, mi? Kurva anyádat, megyünk már, bazd meg, azt menjünk a gecibe innen, mert... A kurva anyádat nem igaz, hogy nem jön. Bazd meg, kurva anyádat, kezem, bazd. Mi az anyád picsájáért nem teszel le? A kurva anyádat, bazd te ebbe. Dracula geci! Mindent külön mondja. Már meg Dracula geci! Ne adjunk trágyabukat, után bazd meg! Roland, mi az anyád picsáját csinálsz? Fényorgonázol, mi? Na, beszélsz, bazd meg, a fogyaték. Roland, jó, kibaszott a geci kurva anyád veled ezzel a névvel, Roland. Roland! Tarkós fasz! Akarsz körszakát? Akarsz körszakát? Akkor kap be a faszomat! Majd basszál, ma a buzarás, geci kurva anyád. A gecibe, bazd meg, ezt a faszkal. Ez is olyan bazd meg, te, ez olyan bazd meg, mint ez a, mi ez a dezodor. A fasz, golyó.